ezzel a jelenettel indítom a miket ettemet, amivel zártam az előző napot, mert hogy ma már kedd van, és vége a strandnak, és kezdődik a sulimenza, és voltunk boltba, és le vagyok barnulva, mint állat, meg le vagyok pirulva. Mennyit sikerült barnulnom tegnap? Iszonyat sokat, a reggelin pedig leveles virslis és limonádé, ebédre pedig sulimenza van. Ma vagy 40 fok lesz, szuper, a medence már 36 fokos, úgyhogy engedni kellett bele vizet, hogy hűljön, úgyhogy jövök vissza majd a mezzás ebéddel. Sziasztok! A mai ebéd sulimenzás zellerkrémleves, leves gyöngyel. A kóstolást a sulimenzában láthatjátok. Sziasztok! Az én mai másodikam, sulimenzás rakott krumpli és svéd uborka saláta, a kóstolás pedig a sulimenza részben találjátok. Készítettem egy kis túrós tejfölös tésztát, már ettek belőle a gyerekek, ennyi maradt, elfelejtettem dokumentálni. Estére készítettem egy kis salátát, most ilyen rusztikusabban, nagyobb darabokra vágva, zöld fűszerrel, citromlével, citrommal, olívaolajjal, és ezek a piták pedig az előző részben látott fürdőben vásárolt gyroszhoz voltak, ott ugye nem ettük meg, én szépen becsomagoltam a fürdőben, és hazahoztam őket, ha ciki, ha nem dobok ki semmit, és új életre keltek meleg szendvicsként, egy ilyen fokhagymás tejfölös alappal és szalámival az airfryerben megsütve, és isteni volt. Ezen a napon Magyarósi Csaba szicíliai vlogját néztük, ez pedig már a reggeli, amit Marcival fogunk fogyasztani. 3 tojásból készítettem rántottát, én paradicsommal fogyasztottam, ő pedig kígyóborkával. A mai ebédünk pedig sulimenzás hamis gulyásleves. A mai második pedig menzás kaja, amit láthattok majd a sulimenzás kóstolásban. Ezen a délután dolgunk volt az okmányirodában, és fagyizás után elmentünk a magtárba, és elvitelre hoztunk kaját, majd mindjárt mutatom nektek, hogy mit. Nézzük, mit kaptunk. Hú, hát ez a girosztál, ez nagyon kicsi. Ugye elmentünk ott fagyizni. Hú, hát ez egy emberes. Ez majd kiderül. Hát a gyerekeknek nem tudom, hogy elég lesz-e. Illetve páromnak egy hamburger. Elég, ez is elég kis pici. Cheeseburger. Még talán én jártam a legjobban. Na, majd úgy is mutatom nektek. Most úgy látom, hogy nincs is hozzá szósz. Na, csináltam hozzá egy szósz, de ez így 3003 ér, ez így nagyon-nagyon kevésnek tűnik nekem. Úgyhogy még a szósz is lemaradt, meg ilyesmi. Úgyhogy itt a faluban 3000 fullos girosztálat kapunk, úgyhogy ne. 3 hamburgerét mutatom nektek, ami kicsi volt, viszont azt mondta, hogy finom volt, és visszatérve a gyroszra, nekem hatalmas adagnak tűnt, mégis elfogyasztottam, és a gyerekek gyrosztájából még bőven maradt, tehát amilyen kicsinek látszódott, igazából nem volt az, mert a 2 gyereken kifogott, és maradt még belőle, ez pedig a másnap reggelink Marcival. A mai levesem sulimenzás, amit a sulimenzás videóban láthattok majd kóstolását. A mai második szintén sulimenzás, amit majd láthattok abban a részben kóstolok. Ezen a napon Marci az előző napi sulimenzát tette, illetve a tegnapról megmaradt girosztálat, ez pedig Vivike vacsorája meleg szendvics olajbogyóval. A megmaradt zöldségek tájába készítettem egy új salátát, és maradék virsliből, illetve mustáros csormából és megmaradt sulimenzás uborka salátából fogok készíteni meleg szendvicset.
A reggelim ezen a nap egy vajas croissant volt a Lidlből. Szóval kitalálva a frankfurti leves. Mai második pedig rízes tészta, amit láthattok majd a suli menzában. Holnap vendégség lesz nálunk, ezért ezen a délután előre dolgoztam, a tarjákat bepácoltam, cigánypecsenye lesz belőle, illetve felvágtam majd a grillezéshez való cukkinit, amit szintén egy picit meglocsoltam olívaolajjal, beraktam a hűtőbe, és ugyanígy tettem még a répával is. Estére pedig meleg szendvics készítettem az airfryerből, és innestől kezdve, amit láttok, ilyen kis koktélparadicsomokat, az mind-mind a mi kertünkből van. Ezen a napon pedig folytattuk a YouTube-on Magyarósi Csaba szicíliai vlog nézését. Reggel még volt egy megmaradt kis szendvics estéről, azt reggeliztem, illetve egy kis pirítós fokhagymás kenyeret. Sziasztok mindenkinek, és jó reggelt kívánok! Ma már szombat reggel van, ma lesz a vendégség, úgyhogy fel is raktam főni a kukoricát, aztán aprítom a karalábbi krémlevesnek, tegnap már bekészítettem, a tarjákat bepácoltam, az esti grillhez felvágtam a cukkinit és a répát, befűszereztem, úgyhogy most rakom fel a levest, uborka, salátát csináltam meg még tegnap. Mau. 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 Chuchu. Mau. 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 Készítek egy kis limonádét is, sok-sok citrommal és lájmmal, aztán jól behűtöm. Na, közben kisminkeltem magam, meg 2 hete nem volt rajtam smink, vagy 3 vagy 4, úgyhogy most egy kicsit így, már itt vannak a vendégek, már párom elkezdte sütni a kolozsvárit, és akkor kivittem a húst, kész az első adag sült krumpli, akkor sül a fűszeres, vagy sütöm a fűszerest, itt van a krémleves, a kukorica, csináltam még egy paradicsomsalátát az uborka saláta mellé, úgyhogy majd dokumentálok mindent. A szalonnát zsírjára pirítjuk, kivesszük és abban sütjük meg a húst. Itt pedig már a karalábbi krémleves, a menü első része, pirítós kenyérrel, illetve a gyerekeknek levesgyöngyel. Mindenkinek nagyon-nagyon ízlett. A másodikat láthatjátok, ami fűszeres steak krumpli, ugye a húsok tarjából, alatta a kakastaré, illetve mivel nem volt hely annyi az asztalon, itt külön volt a tálalás, mert nem fért oda a kaja, a gyerekeknek sima sült krumpli volt, illetve volt még uborka saláta. Után voltak még sósrákcsák, dinnye és kukorica, de én egyikből sem ettem, kivéve ebből a jégkrém tortából, amit mindjárt mutatok nektek. Ezen kívül volt még többféle jégkrém is a gyerekeknek. Estére többféle grillkolbászt vásároltam, azokat fogjuk meggrillezni, és a tegnap előre bepácolt zöldségeket. Készítettem hozzá még egy bazsalikomos paradicsomsalátát, ami nagyon ízlett mindenkinek, és az ebédről megmaradt sült krumplit még kitálaltuk, hogy azt se vesszen kárba, volt még hozzá jó finom kovászos kenyér, sok kence, és ez a Lidlben kapható kis fetasajtos, olivabogyós salátatál, illetve itt vannak a grillezett cukkini és grillezett répa. Vendégség este 10-ig tartott, és raktam kaját, úgyhogy másnap se nekünk, se a vendégeknek nem kellett főzni, ez pedig már a reggelim egy kis májkrémes kenyér zöldséggel és sajttal.
Ebédre ugye maradt még a grillből, a salátákból, úgyhogy mindenki azt evett, amit kívánt, úgyhogy ez itt tök jó volt, hogy maradt, és nem kellett főzni, úgyhogy igazából elfogyasztottuk az ebédünket. Általában vasárnap szoktam ilyen nyalánkságokat enni, ettem egy ilyen törött mandulásjégkrémet, aztán a tegnapról főtt kukoricát ettem még egy kis filmnézés közben, volt még ilyen sajtos rákcsa is, illetve dinnye, úgyhogy ezt a délutánt ezt kimaxoltam, estére pedig még mindig ettük a maradék grillt, zöldségekkel és kenyérrel, meg kencékkel, és közben néztük ezt a tök jó filmet, aminek most nem jut eszembe a címe, és ez pedig már a másnap reggeli, egy kis dinnye Vivikének, nekem pedig májkrémes kenyér, illetve egy kis dinnye, tényleg egy kicsi. Sziasztok! A mai ebéd a sulimenzás lebbencsleves, amit a sulimenza videóban láthattok majd. Na, a mai ebéd sulimenzás rakott korfió. Veszek egy ilyen fehér csokisat. Veszek egy ilyen... Yeah. Vegyél csontosat! Csontosat is. Ja. Hogy ez most mi? És megmutatom nektek a paradicsomot, ami igénytelenül, de nagyon sokat nőtt, szinte 2 nagy bokor lett belőle, minden nap egy ilyen tállal szedünk le, és minden nap elfogy. Marci kedvence ez például így uzsonnaként, mikor hazajön, csak úgy csipeget belőle, ja, vacsi, hotdog, hamburger a pékségből, és közben néztük Magyarósi Csabáik szicíliai vlogját. Jó reggelt, sziasztok! Vivike egy kis kakóscsikát eszik tejjel, én pogácsát, Marci még nem éhes, én pogácsát, edálmi sajtot, szalámit, zöldséget és végre saját paradicsomot, úgyhogy beérett, sokat kellett várni rá, de beérett és most már rontja magából. Ebédre pedig sulimenza van. Igaz, hogy még járt a sulimenza, de én aznap nem azt tettem, hanem egy ilyen zacskós, lidülös paradicsomlevest, és mivel nem ettem másodikat, ezért délután ettem egy jégkrémet, ettem egy kis sós ilyen kréket chili szósszal, és aztán nekiállok lángos sütni, medencéztünk, és aztán jöttem besütni a gyerekeknek a lángost. Az első lángost eszem, ami a legrosszabb lett, iszonyat vastag, úgyhogy na mindegy, én megettem, a többi az jól sikerült, de nem dokumentáltam. Szóval az én mai ebédem sulimenzás, köménymagleves, pirítós kenyérkockákkal. Mindig ez van, hogy hozok, és akkor megeszitek, pedig ott volt, kérdeztem. Szóval, ahogy láthatjátok, ezen a napon is csak köménymagleves volt nekem, illetve egy fél krémes, estére pedig készítettem lecsót házi paradicsomból, ami nem a miénk, illetve házi cukkiniből és házi paprikából. Nézzétek, milyen nagy húsparadicsom, a gyerekeknek pedig túrós csusza volt. Ez a lecsó, ez cukkinis lecsó, és őszintén megmondva nem fogyott el, úgyhogy ami megmaradt, raktam a fagyasztóba, mert rajtam kívül senki nem szereti. És ezen az estén vacsora mellett egy ilyen Tisza tóról készült dokumentumfilmet néztünk, ám bár nem sokáig. Sziasztok! A mai ebédem sulimenzás, méghozzá sárga borsó gulyás, amiben egyébként van hús, csak ebbe pont nem jutott. Kóstolást a sulimenzásban láthatjátok. Sziasztok! Az én mai ebédem áfonyás nudli sulimenzás. Hát ezt nem bírtam megenni, kifogott rajtam. Ezen a napon a debreceni Macska kávézóban voltunk délután a gyerekekkel, én csak egy kávét ittam, Marci pedig egy fánkot, Vivike pedig csak vizet kért, és akkor itt hoztam egy pár képkockát a cicákról.
A macskávéző után a McDonald'sba mentünk, ahol van ilyen gyerekjátszótér, és kint ettünk, hát ez igazából uzsonna volt. Én egy sajtburgert tettem és egy sült krumplit, a gyerekek pedig egy-egy sült krumplit, ami maradt pedig elcsomagoltuk és hazavittük. Minden délután leszoktam szedni egy ilyen tálka paradicsomot, párom Big Mac-et evett, ő is volt külön délután a Mac-ibe, mert arra vezetett az útja, azt mondta, hogy mi ne vegyünk neki semmit, én megettem a maradék spicy burgert, a gyerekek pedig a maradék Mac-is kajájukat. Sziasztok! Ma péntek van, július 26 reggel 9, indulunk a Nyíregyházi Vadasparkba, úgyhogy ott fogunk majd ebédelni is. Mivel nem én vezettem és autópályán mentünk, most megmutatom nektek, hogy áll a debreceni akkumulátorgyár a Kettől, ilyen készültségben van, és iszonyat hosszú, és persze, hogy nem örülünk neki, de csak mutatom a folyamatot, hogy néz ki most. Kinder, nézd meg, oldjam meg! Ő lemarad! Ezek a felvételek a Jégvilágban, a legújabb komplexumban készültek a Nyíregyházi Vadasparkba, ahol plusz pénzért igazából vannak még különböző elemek, amit igénybe tudtok venni, például vízicsúszda, illetve ilyen VR szemüveges, ilyen látványos dolog. Ezek pedig az árak, amik magukért beszélnek, több mint 4000 forint volt egy girosztál. Én hamburgert tettem, a gyerekek, illetve párom giroszt, a hamburger isteni volt, és mindennel nagyon elégedettek voltunk. Nézd meg, milyen finomakat kapott. Válogat! Répa, az nem jó. Mit szeretsz? Csak a... De aranyos. Mondja szívem! Nem harapnak? Hello! Olyan is. Rosszalkodjok! Na, mondjátok szívem! Mondjad szívem! Mondjad kicsim! Ne! Hogy van? Mondjad! A fiúk a vízi csúszdát is kipróbálták, de nem rakok be róla felvételt, és illetve ebben a kis hajóban ült Marci. Vacsorára csak ennyit ettem, mert nem nagyon voltam éhes. A reggelim is ugyanaz, mint a vacsorám, egy ilyen vajkrémes, paradicsomos mini szendvics. Mivel rengeteg új krumplim volt, úgy gondoltam, hogy csinálunk belőle házi sült krumplit, és elővettem, amit tegnap bepácoltam, tarját. Amiből brassói fog készülni, ahogy láthatjátok, illetve egy kis leves. Sziasztok mindenkinek! Ma szombat van, és ahogy láthattátok, beindult újra a konyha. Ez azt jelenti, hogy az elmúlt 2 hétben még hétvégén se főztünk bent, kint bográcsoztunk, meg grilleztünk, és így tök jól átvészeltük ezt a meleget, hogy nem kellett bent főzni. Ugye hétköznap suli menza volt, viszont ma van az a nap, amikor úgy lett volna, hogy még kint sütünk tárcsán valamit, de őszintén szóval nincs felhasogatva a fa, meg már nem akartunk nekiállni, mert elég későn kelt mindenki, leszámítva engem, mert én 6:30-kor. Én tegnap fél kiló tarját bepácoltam sóval, borssal, jó sok fokhagymaporral, paprikával és majorannával, és akkor ezt így kisütöttem, illetve vágtam fel krumplit, új krumplit, és azt sütöttem most, tehát ez most nem ilyen airfryerös, illetve levesnek gondoltam egy ilyen kis gyors kocka levest, viszont házi répát raktam bele, amit lereszeltem, tudjátok, ezzel a kis hámozóval, mert hogy láttam, vagyis hát a sulimenzás egyik részben volt olyan leves, amiben ilyen vékonyan volt a répa, és hamar megfő, és mégiscsak kerül bele egy kis zöldség, úgyhogy azt csináltam. Vivike nincs itthon, apukáméknál van, reggel elvittem, majd délután megyek érte, úgyhogy ő ott ebédel, viszont 3-an mi itthon vagyunk, úgyhogy ez lesz a mai ebéd. A leves nagyon kis finom volt, egyszerű és hamar megfőtt benne a répa, a brassó is íz lett mindenkinek, kivétel Vivikének, hiszen ő aznap nem volt itthon és nem velünk ebédelt.
Még 2 nappal ezelőtt készítettem egy pizzatésztát, ami a hűtőben várta, hogy szombat legyen és kisüssem, úgyhogy most ezt fogjátok látni. 4 pizza lesz, abból az egyik kakuktojás, mert ez trapista sajttal készült, és nem volt rajta bazsalikom, ez a Vivikéjé, ő csak így szereti, nem szereti ezt az olaszos stílust, itt pedig a többi pizza is mindegyik nagyon-nagyon fincsi volt. Másnap reggelre nekem jutott egy szelet pizza, egy fél szikkat törkifli és egy kis naturjoghurt. Ez volt a reggelim. Volt egy csomó cukkini, amit kaptunk, ezek háziak, ezt befűszereztem és szépen lesütöttem, emellé vagy elé készült még kapros zöldbableves, jó kis ecetesen, itt van még a tegnapi leves is, itt van még egy kis rizs, itt van a cukkini, amiről beszéltem nektek, és itt lesznek a húsok, amit ilyen mustáros fokhagymás pácban voltak, ezt kisütöttem, ez is tarja, van még maradék sült krumpli, és van még azt gondolom, hogy brassó is, meg paradicsomsaláta, szóval mindenki megtalálja azt, ami neki kedvére való. Ha valaki ebből nem tud választani, akkor nem is éhes szerintem, úgyhogy ezek voltak az aznapi ebédek. Nálunk egyik gyerek sem szereti a zöld bablevest, úgyhogy ők a tésztalevest ették, én pedig, ahogy látom, tarját ettem, rizssel, paradicsomsalátával, ahogy azt is készítettem, és cukkinivel. Beregisztráltam a Foodorára, és láttam, hogy 3 helyről szállítanak ide ki gyrosz meg ilyesmit, és ennek az árnak a feléért fizettem, mert volt egy 4000 forintos kuponom, szóval egy ilyen helyet kipróbáltunk, aminek az a neve, hogy Zero Bistro, azt hiszem, és 4200 forintba került szállítással együtt 2 gyrosztál, úgyhogy azt tettük vacsorára, egyet ketten a gyerekek, egyet pedig mi. Nem volt rossz a gyrosz, de eredeti áron 8000-et biztos nem adtam volna érte, és a hús is elég sós volt, valamint kevés volt a krumpli. Hát sziasztok, szép jó reggelt kívánok mindenkinek, nem mutatja, de 29-e reggel van. Vivike és én itthon vagyunk, Marcinak elkezdődik az úszótábor, majd erről később mesélek egy kicsit. Az én reggelim viszont képzeljétek el, puffasztott risszát, mondom, olyan régen ettem már, szalámi, saját koktélparadicsom, és egy pohár csapvíz, úgyhogy ezzel indul ez a hét. Ezen a héten úgy fog alakulni az ebédelés, hogy nincs suli menza, és nincsen Marci, ugyanis végre eljött a tábor, amit nagyon várt. Ugye 6 éves kora óta minden nyáron befizetek neki egy ilyen táborra, egy ilyen úszó tábor, ami azt jelenti, hogy reggel 8-tól 4-ig van, Debrecenbe, az Aquaticum strand és élményfürdőbe, a sima fürdőbe, az Aquaticumban mennek az Agórába, ez ilyen tudományos élményközpont, játszótérre, hogyha van idő, de hogy egész nap non-stop vízbe van, ott kapják a reggelit, az ebédet és az uzsonnát, úgyhogy ez egy ilyen komplett tábor, és minden reggel viszik, viszont minden délután én megyek érte, úgyhogy ő ott ebédel. Párom a munkahelyen, mert mindig kérdezitek, hogy ő hol eszik, hát hol lenne egy dolgozó ember a munkahelyen, és Vivike meg én vagyunk itthon, viszont ma hétfő van, nem főzök, ugyanis rengeteg kaja maradt tegnapról, van még tésztaleves, van még zöldbableves, tarja, rizs és brassói, úgyhogy lehet választani. Én nekem most először egy jó nagy tányér hideg levest fogok enni, még nincs dél, sőt 11 óra van, később fogok másodikat enni, és azért gondoltam ezt, mert baromi szomjas vagyok, úgyhogy már tök mindegy, hogyha eszek egy tányér levest. Ebédre a maradékokat ettük, estére pedig hotdogot fogunk enni, és mutatok egy ilyen Heinz körismangós szósz majd, amit nagyon ajánlok nektek is, próbáljátok ki, a Lidlben kapható. Ezt raktam az első hotdogomra, és isteni finom, majd itt a második hotdogom. Hát szép jó reggelt, sziasztok mindenkinek! Marci táborban most kísértem ki, én már egy órája fenn vagyok, de 2:30 óta korog a hasam. A mai reggelin pedig vettem tegnap
ilyen magos Graham cipót, ezt fogok enni padlizsán krémmel, amit nem én csináltam, hanem tegnap párom vett egy-két ilyen kencét a Lidlben. Nem csináltam bevásárlós videót, mert nem voltam itthon, a Nagyerdőn voltunk ugye Vivikével. Na mindegy, a mai napunk is erről fog szólni, nem főzök, programozunk. Délelőtt rendbe vágom magam, hajat mosok, ebédre megyünk a Mekibe, igaz, hogy voltunk valamelyik nap, de ez az opció jön most szóba, és egész délután pedig a Szigetkék játszótéren fogunk lenni, és onnan megyünk a Marciért majd az úszásra. Úgyhogy a héten be vannak osztva a programok, csütörtökön jön át a kis barátnője medencézni, úgyhogy egyik nap se szoktunk unatkozni, úgyhogy mindjárt megkóstoljuk ezt a padlizsán krémet. Így néz ki, Venus Plus zöldségkrém, grillezett padlizsánnal, 33% padlizsán, fogalmam sincs, hogy milyen lehet, mondom, mi van benne. Paradicsom, bazsalikom, cukor, sűrített citromlé, fokhagyma. Múltkor valami nagy okos odaírta a videómhoz a padlizsán krémemhez, hogy nincs is benne paradicsom, de van, az én fajtámban van, és úgy látszik, hogy a Vénuszosban is, és szinte szerintem hasonló lehet a recept, mint az enyém, csak nem tudom milyen az íz, úgyhogy mindjárt megkóstoljuk. Az enyém finomabb. Az enyém 100-szor finomabb. Ebben minthogyha gomba lenne. Tök mag. Na jó, most ez jutott mára. Amikor ezt a felvételt láttam, és megláttam a nagy hasamat, akkor döntöttem el, hogy ez így nem lesz jó, úgyhogy erről a videó végén majd mesélek nektek. Hoppá. Szóval ez a mai reggelim. Vénusz zöldségkrém, inkább csináljátok meg magatoknak, úgy sokkal finomabb lesz. Na én ezért nem szoktam ilyenekért kiadni, mert nem. Valahogy nem, de kóstolunk akkor. Hercegnő még alszik. Na nézzük. Érződik az a tartósítószer íz, úgyhogy nem lesz a kedvencem, de nem is én vettem. Hát az enyém, az nagyon finom volt a múltkor. Miután voltunk a Rossmannban és a Lidlben, beugrottunk a Mekibe ebédelni, ahol én egy sajtburgert és egy kis sült krumplit ettem, Vivike pedig egy kis sült krumplit, majd hazahoztuk a sajtburgert, update, 2 nap után se ette meg, úgyhogy párom ette meg, mert már mondta, hogy akkor ne dobjuk ki, úgyhogy igazából a sajtburgerben nem kért semmit, csak húst meg ketchupot, de így meg nem ízlett neki. Hoztam nektek egy pár felvételt, Szigetkék játszótér ingyenes parkolóval, büfével és ingyenes belépéssel. Itt töltöttünk 2 óra hosszát, kicsiknek, nagyoknak ajánlom, aztán átmentünk ide a Békás-tó fele, és itt régen itt volt a diszkó, ahova jártam, már lebombázták. Most már itt van ez a szökőkút, ami este ilyen fényeket szokott így kibocsájtani, na mindegy, itt 1 órát szobroztunk, mert Vivike nagyon szeretett itt lépkedni, majd elfogyasztottunk itt a Krúdi villa, illetve a régi Vigadónál egy fagylaltot és egy jégkását. Aztán mutatom a Békástót, rengeteg hal van benne, a Békástónál rengeteg lehetőség van, lehet piknikezni, és itt is van mosdó, büfé, WC, több pad, illetve be lehet kukucskálni a fürdőhöz is, van játszótér is, van egy kis patak is, úgyhogy ha erre jártok, akkor ne hagyjátok ki. És innen át lehet látni, ahogy mondtam is nektek, a debreceni fürdőbe, ez pedig a kis patak, ilyen kis mini vízesés. Vacsorára megettem az ajándék tonhal salátámat, ami ilyen tésztasaláta, Lidlben kapható, amúgy eredeti áron 1000 forint, és isteni finom volt, úgyhogy ajánlom, kóstoljátok meg. Hát sziasztok mindenkinek, jó reggelt! Itt az utolsó napon ebben a részben, a mai reggelim fél kakaós csiga. Itt van már vagy 2 napja, úgyhogy muszáj megenni, illetve egy kis tejcsi,
és ebédre ma főzök, ami maradék van a hűtőben, azt így egy kicsit felhasználom, tehát van túró is, úgyhogy szerintem túrógombóc lesz, van virsli, magyaros krumplileves lesz, úgyhogy jövök vissza az utolsó étkekkel ebben a részben. Ahogy láthatjátok, volt még egy fél doboz túróm, csináltam egy kis kemény tejbegrízt, virslikből ugye felraktam főni egy kis levest, és olyan korán kész volt már az ebéd, hogy utána mindenre is volt időnk, például együtt játszani, és utána nyugodtan leülni ebédelni, nem kapkodva. Ilyen még nem volt mostanában, ez a 8 deci leves, amit főztem, mind elfogyott, úgyhogy nagyon-nagyon íz lett Vivikének is, és nekem is. Én egy túrógombócot ettem, ő pedig másfelet, majd ő délután még megevett 2, illetve vacsorára is, ami volt, az elfogyott, úgyhogy nagyon finom volt a túrógombóc, jó sok citrom került bele. Uzsonnára gondoltam, hogy pirítok egy kis Graham kenyeret, majd kenek rá natur vajkrémet és sok-sok zöldséget, kígyóborkát és paradicsomot, majd nyomtam bele egy kis mangós köris szószt és sajtot, és ezt így fogyasztottam, és ennek köszönhetően vacsorára már nem is nagyon voltam éhes, és most ezt a szokásomat próbálom erősíteni, hogy inkább akkor délután eszek valami egészségesebbet, és vacsorára kevesebbet. Ahogy láthatjátok, egy fél pohár naturjoghurt volt a vacsim uborkával, paradicsommal, nyersrépával és egy pár trapista sajt kockával, amire fokhagyma granulátum került. Próbálok egy kicsit visszább venni, mert nagyon sokat ettem az elmúlt 2 hétben, illetve az elmúlt hónapokban, úgyhogy szeretnék ilyen lazább vacsorákra átállni, és kevesebb pékárút fogyasztani. Ennyi lett volna már ez a rész. Ha tetszett, dobj egy lájkot, ha nem tetted, még iratkozz fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!